Hugi! De most Hugi, légy szíves, Dórival mi térjél lesz? fel! Ne hallj meg, Dóri! Hugi, ugye nem haltál meg? Most ez jó neked? Most ettől nem fog fölkelni. Érkezik már a segítség! Na végre itt vannak! Valami legyen már! Nem tudom, csak itt fekszik, de az én kezem is nagyon fáj. Jó, de majd elmegyek, Hát látom. De és velük mi lesz? és neked mi a baj? Mi fáj? Nézd meg alá! Jézusom, hát Mi történt? mit tettesz? Kelj fel! Jól van, szóval Nem nézd meg, nem mozog! Stip, neked rag rá, légy szíves. Segítsenek rajta! De A úristen! fogom nem mozog! Mi lesz vele? Hugi! De és a Dórival mi lesz? Jól van! innen esett a biztos. Robi, szólj be, légy szíves. Van egy exit, egy életveszélyes, egy súlyosnak tűnő. Jöjjenek És a már tiétek a segíteni! kocsiban. Hugi! Minden jó! Szerintem azért kicsit gyorsabban. Tiétek a kocsiba, jó? Abba a kocsiba hányan utaztak? Kérem, segítsenek Abba a rajta! kocsiba hányan utaztak? Négyen voltunk. Nekünk jöttek és nem mozog! Figyelj csak erre az oldalra. De a Dórival mi lesz? Ő volt a hibás, Ő vezetett. És fáj a kezem. Segítsenek már rajtam is! Ő a másik. De mi lesz vele? De nem menjünk oda. Remélem nem fog meghalni. Figyelj csak, itt van egy Mi beszóló. van vele? Őt kéne vágni. Nem, megélek, nem És a másik, a vezető. Keresztény keresztetet fogás látni. Egy pillanatra igen. Hét csillag, Igen, nagyon gyere. fáj a fejem is. Megkosod. Azt nem. Valaki jöjjön még ide segíteni? Szólj, hogyha valahol fáj. Az a lábam fáj nagyon. Hát de te majd a mentő kiszedik, gyere, hagyjuk. Keresztetet fogás. Szerintem menjünk arrébb. Én Jó, a hátsó ülésen ültem. Igen. Egy, kettő, három. Segítsenek rajta. De nézd a Jó, Dóri. háromra följebb. Rakják arra valamire. Mehet? De miért? Egy, kettő, három. Jó, jöhet a Stipnek. Jó? Figyelj csak, És most mi kicsit lesz följebb velük? húzódunk. Kicsit majd följebb húzódunk, addig a monitort készítetted, vérnyomást lehet mérni. Ha csak visszajönni. És a másik kocsiba ülőkkel mi lesz? Vagy velünk mi lesz? Mi is megsérültünk. Nálatok mi a helyzet? De hagyd nézzük már! Jó, figyelj csak, mindjárt följebb húzódunk innen, és akkor tudjátok vágni. Tiéd nem is hallok. Van vele.